Mai témánk? Önszeretet vagy gondoskodás? Sziasztok! Sziasztok! Velem van Zoltán Reni, úgyhogy ez a videót újra csak azoknak tudom inkább ajánlani, akik nem először járnak a csatornán. Hogyha most találkozol velem először, akkor inkább azt tanácsolom, hogy keress egy másik videómat, mert hogy lehet, hogy olyan dolgokat fogok mondani, amiket nagyon oltári nagy hülyeségnek tartasz, vagy felháborítónak. Mert most nagyon olyan dolgokat fogok mondani, amik szembe mennek mindenféle emberi és szociális programmal. A kérdés, ami érkezett hozzánk, az, hogy önszeretet vagy gondoskodás, hol a határ abban, amikor van egy idős szülő, vagy egy rokon, akihez most a konkrét kérdés az, hogy nem volt jó a kapcsolódás, vagy nem volt olyan biztonságos kötődni hozzá. De figyelj, tulajdonképpen ez lényegtelen is, hogy... Ilyen szempontból igen. Igen, de jó, persze most az adott egyedi esetnél az, hogy most milyen volt a kapcsolatod a szülővel, ez így úgymond egy kicsit ilyen magyarázat jellegű, de vegyük azt, hogy van egy szülőd, aki gondoskodást igényel, mert már idős, rokkant, vagy stb. És az most, igen, bocsánat. És hogy hol van a határ abban, hogy hol húzom meg, hogy igen, kötelességem ugye, mert a szülőm meg a rokonom, hogy segítek neki, gondoskodok róla, vagy hol van az a határ, hogy én önszeretetben vagyok, és nem tolom túl, nem áldozom fel magam, nem áldozom fel az életemet, hogy erről, hogyha egy kicsit mesélnél, hogy mi a véleményed erről? Hát nyilván, aki... Szerintem tudjátok, mit fogok mondani. Szerinted mit fogok mondani, Rani? Hát azt, hogy ez egy lószar. Igen. De hogy... Ez egy nagyon nehéz lószar. Ez egy nagyon nehéz lószar, mert hogy többször beszéltünk erről már táborokban is, hogy csak te vagy, ugye? Tehát minden, ami beránt, az minden egy program igazából. De hogy fizikailag, tehát, hogy igazából szerintem segítséget próbál kérni a kérdező. A fizikai szinten, igen. Tehát gondolom van az egyik véglet, hogy teljesen hátat fordítok, és csak én vagyok, vagy hogy hol találom meg. Tudom? Igen. Okay. Mondd. Igen, csak hogy ez nem egy véglet. Igen. De nem. Szóval, hogy mit mondjak? Mit kéne mondanom most? Hát a véleményedet erről. De nincs véleményem, igen. Ja, hát tényleg nincs véleményem erről. Az viszont nézzétek meg, hogy hasonlóan az előző videóhoz, hogy ez megint egy általad teremtett helyzet, egy általad teremtett illúzió helyzet, ahol te, mint bábjátékos, azt mondod, hogy itt vagyok én, és itt van az anyukám, és gondoskodnom kell róla. És ezt eljátszod magadnak. De most nem is ennyire elborultan, hogy ezt nagyon nehéz meglátni, és ahonnan én nézem a dolgokat, tehát ahonnan az én vagyok, onnan ott csak a lélek van. Csak a lélek van. És minden a lélek teremtése. És innen nézve a család, és az összes kapcsolódás, ahol kötelességek, elvárások vannak, az egy jelkép, most rávágjátok ugye, hogy lószar, de hogy értsétek meg, hogy ezek kötések. Kötések, amin keresztül a szeretetet próbálja az ember keresni. És ugye a család az egy olyan illúzió, ami hát brutális módon az egyik legnagyobb berántó történet, főleg ha megnézitek a Fast and Furious filmet, amiben egy darabot se láttam. Elnézést. Te láttad. Jó, mindegy. De csak ott mondja mindig, hogy család, mindenki ennyit tudok belőle. Család. Ja, család az első. Igen. Na, csak eltereltek benneteket vissza a komoly témához. Tehát a család az egy olyan dolog, hogy ez a legnagyobb szentség, és bocsánat, ugye, és akkor megint, és ez melletted úgy látszik, ez ilyen törvényszerű, ugye a női testben levőknek ez a legcsodálatosabb, legnagyobb elterelés, ami egy nagyon nagy illúzió, hogy ugye te szülsz, te hozod létre a gyermeket, hogy belőled fakad, és akkor ez egy nagyon nagy hatalmi energiára ad lehetőséget, és remélem benyom bennetek gombot, és majd erről külön csináltunk egy videót, erről a szülés, hogy az mekkora egy hatalmi játszma a nőknél, a teremtés, meg stb., de most nem is ez a lényeg, hanem ugye így nagyon-nagyon megerősödik a családi kötelék a szeretetnek a nevében. És ugye erre aztán most ugye a végtelenség sorolhatnám is, el tudtok, rengeteg sok biztos okos pszichológus leírja azt a nagyon sok mindent, és ugye
mindenki megpróbálja megadni a maga válaszát, nagyon sok író vagy ilyen spiritus tanító, és én szeretném hangsúlyozni, hogy nem a magam válaszát szeretném megadni, hanem hogyha elkezded ezt boncolgatni, ezt a témát, akkor igazán oda jussz, amit a kedves kérdező is kérdezett, hogy hol a határ. És ezt nagyon szeretném hangsúlyozni, hogy nincs ilyen, tehát nincs egy olyan dolog, hogy valaki megmondaná, hogy hol a határ. Tehát pont ez a lényeg, hogy nincs határ. És itt egyetlen egy dolog van, hogy te miért nem tudod? Tehát te miért szenvedsz ebben a helyzetben? Tehát, hogy neked az miért okoz szenvedést, hogy gondoskodnod kell a szülőről? Tehát, hogy itt nem is az a kérdés, hogy el kell engedni, vagy hogy stb. Nem, te miért gondoskodsz róla? Tehát miért érzed azt, hogy gondoskodnod kell róla? Miért nem tudod elengedni ezt a történetet? És akkor úgy látjátok, hogy itt ez a titok benne, hogy te fölépítesz kötelékeket, tehát te fölépítettél kötelékeket magadnak, kapcsokat, bekapcsoltad magadba azt, hogy csomó minden programot, és utána szenvedsz ezektől a programoktól, ezektől a kötésektől. És ugye nem is érted konkrétan, hogy ez egy ugyanolyan dolog, hogy gondolj bele, hogy a kutyát tartasz, és imádod a kutyát tartani, akkor minden nap el kell menned vele egy órát sétálni. Ez szerintem egyetlen egy kutyás, aki igazán kutyás, az nem érzi lehetőségnek, főleg a múltkori komment az egyik videó alá, a kutyálatos videó alá, érdekes volt, ahol milyen csodálatos a kutyatartás. Figyelj, amikor neked gondolj bele, hogy élsz, és akkor a kutyáddal kell mindent mindig csinálni, nem hagyhatod magára, veled kell, hogy jöjjön nyaralni az étteremben, meg mindenhova jön veled, meg nem hagyhatod egyedül, minden nap kétszer el kell mindent sétálni, kutyatávot kell, stb. Figyelj, az olyan szintű gondoskodás, és a kutyások, akik kutyát tartanak, ezt imádják. Ja. Most ehhez képest az, hogy heti 3-szor meglátogatod az anyukádat az otthonban, most mondtam valamit, ez lószar. Gondolj be, hogy neked csak naponta annyit kéne az anyukáddal lenned, mint egy kutyás az anyukájával van, de szerintem beleőrülnének az emberek. Nem? Ja, hát igen. Tehát értitek, hogy megint nem azt nézed, amit látsz, hogy mondna, mit akartam mondani, nem tudom, hogy ez mit jelent, mármint, hogy azt szerettem volna csak ezzel mondani, hogy nem annak látszik, aminek nézed. Ugye itt megint az van, hogy társadalmilag egy csomó minden lószara, ahogy szoktad mondani, rátapad, hogy ez kegyetlenség, hogy ez cserbenhagyás, hogy szükség van rá, tehát nagyon sok minden be tud nyomódni itt belül, ami úgy rángat. Igen, de ez belül. A társadalmi, szeretném hangsúlyozni, ez egy olyan dolog, amihez így fogod, itt van a társadalmi lószart, és te fogod így a csövedet, és így rácsatlakoztatsz. Tehát, hogy ez nem a társadalom hibája, hogy vannak ilyen elvárások, hanem a te teremtésed, hogy te rácsatlakozol arra a dologra. Tehát magyarul azt is meg kell nézni belül, hogy miért élem meg lemondásnak, hogyha éppen az van, hogy ápolnom kell, de azt is meg kell néznem, hogy azért csinálom-e, mert meg akarok-e felelni, mert tehát mind a két oldalt. Mindent meg kell nézni. Miért csinálod? Ez az egész, tehát megint ugye ez a fő mottónk, és ez a legnagyobb, hogy tudom, hogy lehet, hogy azt hiszed, hogy már hallottad, meg Kuno megint ezt mondod, csak nem hallod meg. Hogy te hozod létre. Tehát ez mindenre. Ez a legnagyobb felszabadító. Tehát ha keresed a megvilágosodást, vagy valamit keresel, ez a kulcs van. Te hozod létre, te tudod abba hagyni. Tehát, hogy ezt a kötést édesanyáddal te hoztad létre, csak te tudod abba hagyni. Igen, és egyébként általában ilyenkor az szokott történni, hogy rájössz arra, mert tapasztalatom szerint itt, amikor ilyen nagyon mély kötésekbe vagy benne, akkor ugye akkor tudod ezt megtapasztalni, hogy teljesen elvágod ezeket a kötelékeket, hogy teljesen megszabadulsz attól a mindenfajta kapcsolattól és kötéstől, és akkor az a lény ott nem lesz más számodra, mint egy molekula halmaz, aki éppen egy emlék szerint ő volt az édesanyád. De az egy másik élet volt, úgymond. Tehát amikor nem tudod ezt így csupaszítani teljesen, érzelemmentesen, lószarmentesen, mert az érzelem az, hogy őt neked szeretned kéne, kimész az utcára, és ott egy kukás autóban ülő munkás, és őt is ugyanannyira kéne szeretned, másképp nyilván, de ugyanannyira. Tehát, hogy egy molekula halmaz. És ilyenkor megtapasztalhatod, amin én is keresztül mentem, hogy mögötte megérzed, hogy ő ki ő valójában. És amikor ezt a pillanat meg lesz, akkor azt a lényt, aki ő valójában, és éppen anyukádat játsza most így ebben így tekintve, azt te végtelenül fogod szeretni. És amikor így egymásra nevettek, és jól összekacsintottak, akkor le fogjátok szarni, hogy most viszel-e neki ebédet, vagy nem viszel-e neki ebédet. Tehát, hogy ez lényegtelen lesz. És ez a megszabadulás. Tehát erről beszélek, és amíg bármilyen tanító itt azt mondja, hogy neked gondoskodnod kell róla, meg nem tudom, meg szeretned Szükséged kell. van rá.
visszaadod azt, ami ő adott neked. Igen, bármit mond, az lószár. Itt a megszabadulás, ez a szabadságot jelenti. De miután megszabadultál, utána pont ettől a dologtól, utána miért ne vihetnéd el sétálni naponta 1 órát? Szabadon. Szabadon. És akkor már nem van, igen. De utána te szabadon el is engedheted, és el is felejted. Én például, amit így meséltem nektek, hogy én egyszerűen elfejtettem nagymamámat, de így konkrétan így kiesett a fejembe. Így mondtam, hogy így, ja, és nekem tényleg van egy nagymamám, basszus. Már 2 éve nem beszéltem vele, hogy így elfelejtem. Tehát, hogy így nem. És ez nem egyelő azzal, hogy ignorancia, meg Nem. leszarom, Nem. meg... Azért nem, mert például van egy kedves régi tanítványom, a Réka, akit már sokat emlegettem elvonulásokon, és aki meghalt még. Szóval várja, még a Covid előtt meghalt. Sokat járt hozzám ugye a rákjával táborba, és meghalt. És pont például, tehát ez 5-6 éve történt ez a történet, hogy ő elment, de lehet, hogy mindegy 5 éve volt mondjuk. És hogy például pont most a hétvégi elvonuláson is Réka megjelent energetikailag, és beszéltünk róla, és ott volt velünk. Tehát, hogy sokkal többet gondolok Rékára, mint a nagymamámra. Tehát, mert hogy Rékával sokkal mélyebb a kapcsolatom, pedig körülbelül 3-szor láttam életemben, vagy 4-szer. És nem tudom, 5-ször beszéltünk, tehát, hogy körülbelül nagymamám megvigyázott rám gyerekkoromban. Szóval, hogy ez nem ettől függ. Nem ettől függ. Hanem, hogy te hogyan. Na, ez egy érdekes téma, hogy ez mit jelent, majd a vágyfülűek ha meghallják és fölteszik a kérdéseket. Tehát, hogy ez mennyire jó volt egyébként, hogy Réka megjelent, és hogy amit üzent nekünk ott az elvonuláson. Na, az baró volt. Tehát még visszatérve ehhez csak annyit jelent, hogy azért, mert valaki a rokonod, az nem azt jelenti, hogy neked ott valami kapcsolat van köztetek. Hanem ez egy elég komplex és bonyolult dolog, amit most ebben a videóban nem tudok kifejteni, de egy másik videóban esetleg, ha fölteszitek a kérdést jól, akkor majd lehet, hogy elmondom. Nem azért, hogy ez ilyen titok, amit majd csak akkor mondok el, nem, csak nehezen kifejthető, nehezen megérthető. És leginkább azért nem beszélek róla, mert félreérthető. Azért nem szeretek olyan dolgokról beszélni, hogy nagyon könnyű félreérteni. És tudod, ez a videós dolog, ez, hogy így itt ülök egy képernyőn, nem megy át az energia, amit közvetítek, szóval hogy nagyon könnyű agyból félreérteni, és utána agyaltok rajta, csak még lehoztok egy újabb törvényt, egy újabb igazságot, ami ugyanegy lószar lesz, és akkor lószarra halmozunk, és akkor fölösleges róla gondolkodni, inkább ezért nem beszélek róla. Ezt így érzi, így. Oké. Lehet egyszerre kilépni egy mérgező kapcsolatból, és fizikailag jelen lenni a gondoskodásban? Igen, ez egy nagyon jó kérdés. Lehet. Tehát igen, ott a kedves hölgy ugye mondta, hogy nem volt jó a viszonyuk, stb. És ugye ezt is meg kell nézni, hogy ez a nem jó viszony, az egyedül belőled fakad. Tehát, hogy ezt te teremtetted, te hoztad létre, hogy megélj valamit. Tehát, hogy ő nem, azt a mérgező kapcsolatot te hozod létre. Nem a másik, nem, csak te hozod létre. Tehát csak te tudod abba hagyni, hogy a számodra az legyen, ami. Oké? Remélem meghallottátok, tekerjétek vissza. Tehát, amikor te ezt elengeded, akkor ott leszel mellette, vagy nem leszel ott mellette, mert lényegtelen lesz, hogy ott leszel mellette, vagy nem, mert nem fog számítani. Ugye újra el tudnám mondani édesapám történetét, ugye engem nagyon, nagyon rossz volt vele a viszonyom, így néha belegondolok, elképesztően rossz volt a viszonyom, ugye bántott, ivott, szóval nagyon, ez a standard dolog, szóval nagyon rossz volt, ugye akkor meg nagyon jó volt egyébként, ezt szinte szeretem, de ugye amikor tini voltam, akkor szörnyű volt a kapcsolatom vele, és nagyon haragudtam rá, meg utáltam, meg gyűlöltem, meg minden, és a halálos ágyán, ezt ott álltam a kórházban, és egy pillanat alatt elszállt minden, és én végtelen szeretetet éreztem csak, és a temetésén, ugye ezt már meséltem, ott szuper boldog voltam, és nem azért, mert meghalt, hanem azért, mert akkor nagy szeretetben voltam. Tehát az én tapasztalatom az, de ezt nem véssétek, tehát ez nincs kőbevésve, csak ezt tapasztaltam, hogy általában úgy tudnak leginkább ezek a családi emberi kötelékek teljesen elszakadni, hogyha tényleg fizikai test is eltávozik. Tehát ez nem kell, hogy így legyen, de azt tapasztalom, hogy saját tapasztalatom az, hogy általában el szokott lenni, hogy akinek ilyen nagyon mély kapcsolata, ilyen törés, ilyen cuccok vannak, akkor azt úgy tudod elszakítani teljesen, hogy elvész. Ez a legkönnyebb módja. Mert azt megélni, hogy te ezt így lenullázd, azt azért nem lehet, mert ez majd egy jó videó téma lehet, hogy a fizikai testbe annyira beépülnek, tudjátok, aki kineziológiával, meg ilyennel foglalkozik, azt tudja, hogy annyira beépülnek te is tudod ezt. Lenyomat. Tehát ott úgy alakul ki a csont, az izomzat, ott lesz az ideg, az inakban, mindenhol ott van.
ez az egész. És egyszerűen a test ez megőrzi, mert nagyon lassú a test, nem tudja lekövetni a lélek változásait. Tehát az nagyon pengének kell lenni, és sokkal egyszerűbb és könnyebb ezt a testet kidobni, fölakasztani a végtelen idő szekrényébe, és hogy ott legyen a szekrényben, mint cipelni. Tehát, hogy általában ez szokott lenni. Tehát onnan tudod, hogy feladottad, hogyha elment a másik, vagy ezzel ölted meg. Csak trollkodok. Ja. Nem. Nézem, hogy ide van még valami. Nem, akik érték, mindegy páran érteni fogják. Jó, ezt még felteltem, mert szerintem ez nem rossz. Mit jelent az önazonosság ilyen helyzetben? Nagyon jó kérdés. Ha te gondolkodsz ezen, hogy mi az önazonosság, hogy ugye, akkor ugye az egy elméből létrehozol megint szabályokat, megint létrehozol kötéseket, megint létrehozol egy rendszert. Ja. Ja, tehát, hogy itt az önazonosságot úgy, azt onnan fogod tudni, hogy nem okoz benned semmit. Tehát, hogy amikor ugyanúgy egy kutyásban nem okoz problémát, vélhetőleg, hogy na már megint le kell vinnie kétszer sétálni az ebet, mert hogy szereti, mert élvezi, mert ő tartja a kutyát, hogy ez neked sem fog eszedbe se jutni, hogy de mész, átmész, és csacsogtok egy jót. Tehát nyilván ezt nem tudod megtenni, miért? Mert ott van a kötés. És Nem. amint bekapcsol bármi, akkor ott rájövök, hogy játszmában vagyok ezzel az egésszel. Igen. Igen. Ja. Tehát amikor ezt te így szabadon, ez olyan, mint hogy nekem nem okoz problémát, hogy mondjuk egy ilyen naponta fél órát töltök a kávé készítéssel, és ugye 5 perc meginni, vagy 10 perc meginni a kávét, de hogy többet töltök a kávé készítéssel, mint a kávé megivással. Az nekem nem probléma. Hogy más meg azt szerető, hogy fel kell benyomni a gombot, kész a kávé. Tehát, hogy nem. Tehát, hogy megint, hogy ami neked természetes, az föl se tűnik, hogy van. Tehát innen tudod, hogy ami föltűnik, az nem természetes. Jó? Jó?